A nagy teljesítményű motor az autótechnológia csúcsa, a tervezés és a precíz technika leleményes ötvözete. A gyártáshoz gyakorlott szakmunkások kellenek, és csak a kiváltságosok élvezhetik a motorok nyújtotta teljesítményt és borzongást. Ennek a kocsinak a motorterében a legújabb sportmotor van, amelyeknek mindegyike jobb, mint az elődje. Mindegyik generációnak nagyobb a teljesítménye és kisebb a tömege, ami kisebb fogyasztást és kisebb szén-dioxid kibocsátást jelent. Minden motor lelke a motorblokk. A gyártás egy sor homok és gyanta keverékéből álló öntőmintával kezdődik. A sablonokat egymáshoz illesztik. Tűreszelővel aprólékosan alakítják ki a homoköntőminta valamennyi részletét. Egy automatagép olvadt alumíniumot önt a mintába. A hűlési ciklus után leveszik a sablonokat. Eltávolítják a motor üreges részeiben maradt homokszemeket. A hengerfejekről nagynyomású vízzel tüntetik el a szennyeződéseket. Ezután előszerelik a hengerfejeket és a légbe ömlő gyűjtőcsöveket. A motor minden része, így a hengerfejek is alumíniumból készülnek, ami drága, de könnyű. A robotok folyékony hidrogénbe mártják a szelepfészkeket, amitől összezsugorodnak és könnyen behelyezhetők lesznek a hengerfejbe. Amint felmelegszenek, enyhén kitágulnak, és tartósan a helyükön maradnak. Egyes szelepek üzemanyagot engednek a hengerbe, mások elvezetik a kipufogó gázokat. A munkások sűrített levegővel ellenőrzik a furatok megfelelő kialakítását. Egy speciális mérőeszközzel minden szelep méretét ellenőrzik. A hengerfejen szemrevételezéssel keresik a sorját vagy a kisebb hibákat. Ha kész, akkor rákerül az azonosító tábla. Behelyezik a szelepeket és ellenőrzik a működésüket. Ezután a specifikációk szerint forgácsolják a főtengelyt, majd az egészet a motorblokkba helyezik. Megolajozzák a hengerperselyeket, majd beillesztik a hengerekbe. A perselyeket gumikalapáccsal ütik a helyükre. Kenőanyag segítségével minden hengerbe berakják a dugattyúkat és a hajtókarokat. Egy automata nyomatékkulccsal rögzíti a hajtókarokat a főtengelyhez, majd ellenőrzik a főtengely hézagait. Pozícionálják, majd becsavarozzák a szelepfedeleket. A légbe ömlő gyűjtőcsövet a motor tetejéhez rögzítik. Következik az üzemanyag befecskendező rendszer. A készmotort a dinamométerre kapcsolják, amivel gondosan megmérik a motor teljesítményét befolyásoló valamennyi tényezőt. Már csak az utolsó lépés maradt, az útteszt. Olyan, mint az enyém, csak ez igazi.